az alapja a szinkronrendezésnek, és azt hiszem, legalábbis ez az én politikám, hogy a magyar nézőnek kell szinkronizálni. Megpróbáltam egy olyan színészgárdát kiválasztani, akik nagyon tehetségesek. Én 18 éve szinkronizálok. Meg kell, hogy mondjam, hogy a 18 év alatt soha nem találkoztam ilyen helyzettel, mint a Pacific kapcsán. Nem kaptunk egy normális kópiát, sőt, ez a kópia egy egészen extrém módon el volt torzítva. Azt se tudtuk gyakran, hogy melyik karakter mozog épp a vásznon, és hogy melyiket kell nekünk szinkronizálni. Nagyon érdekes kérdés, hogy az ember mennyire tud közel kerülni egy karakterhez. Nagyon függ a filmtől, és nagyon függ attól a szereplőtől, akit szinkronizálunk. Amikor mi ezt profi módon rámondtuk a hangot erre a Pacific sorozatnál a szereplőkre, akkor gyakorlatilag azt kíséreltük meg, hogy visszaadjuk azt, ami. Bízom benne, hogy azoknak a szakembereknek, akik ezen dolgoztak, mind a fordítótól kezdve a hangmérnökig, a szinkronrendezőtől, a színészekig, akik ebben részt vettek, azért mindenki nagyon magas színvonalon végezte a munkáját.